Az ukrán tűzérség lövi Szlovjanszkot és a környező településeket. 80 páncélost vetettek be, amelyből az oroszok 20-at megsemmisítettek. A lövések miatt házak és intézményi épületek dőlnek romba. A betegeket elszállítják a veszélyes övezetben lévő kórházakból, a lakosok pedig pincékbe bújnak. Szlovjanszkban nincs áram, víz, valamint internet kapcsolat. Az orosz barát erők péntek délután Szlovjanszk felett lelőttek egy ukrán felderítő repülőgépet. A Donyecki körzeti vezetőség szerint a terror elhárító hadművelet nem jár sikerrel. Az ukránoknak professzionális harcosokkal kell szembenézniük, akik különböző térségekből érkeztek ide, például Csecsenföldről és Dél-Oszétiából. Az EBSZ megfigyelőcsoportjaiból 8 ember tűnt el május 26-a és 29-e között Kelet-Ukrajnában. Vélhetőleg Luhanszk térségben tartják őket fogva. A Donyeck és Luhanszk megyékben azután kezdődtek meg a hevesebb harcok, hogy május 25-én Petro Poroshenko győzött az ukrán elnök választáson. Poroshenko szombaton tette le az államfői esküt, ezután pedig ünnepélyes ceremónián vett részt. Pledge my allegiance to the nation of Ukraine. A nyugatpárti Poroshenko megígérte, hamarosan kidolgoznak egy béketervet, amely segítségével megszüntetik a lázadásokat az ország keleti részén. Vladimir Putyin orosz elnök szerint Ukrajnának fel kell hagyni a büntető hadművelettel, másképp nem lehet békés úton megoldani a helyzetet és tárgyalásokba kezdeni.